A körzet. Quixada, Brazília, 1979. Joao! Készen van az ebéd! Köszönöm, de most nincs idő menni. Legalább egy szelet kenyeret egyél, mielőtt mész. Később, most sok dolgom van még. Mi ez, fiam? Ezt neked rajzoltam. Ezt tényleg te rajzoltad? Igen. Na hát, fiam. Igazán jó lett. Köszönöm. Szívesen. Aztán vigyázz anyádra, amíg távol leszek. Persze, apa. Jól van. Isten veled, apám. Isten áldjon, fiam. Kérlek szépen, Joao, ne add el az összes tejet. Ne nézd már rám így, asszony, mindig csak aggódsz. Vannak nálunk sokkal szegényebbek. Gondoskodom rólatok, 120 évig fogok élni. Ugye? Igen. Akkor jó. Gyerünk!
Gyerünk! Gyí! Gyí! Gyá! Gyerünk! Gyerünk! Los Angeles, Egyesült Államok. Beszélt az űrlényekkel. Igaz Thomas Matthews története? Kezdhetjük? Mr. Matthews, kérem, írja le a szokatlan jelenséget, amit tapasztalt. Nem az a fontos, hogy mit láttam. Megértettem, milyen sürgető helyzet állt elő. Igyekeznünk kell, hogy minden emberi utód világra jöjjön. Mert itt a változás ideje. Megfogadtam, hogy nem mesélem el. Az eltűnt férfi azt állítja, az űrlényektől tért vissza. Nem volt jó ötlet ez az interjú, sajnálom. Úgysem hinne nekem, kérem, fejezzem. Hinni akarok magának, Mr. Matthews. Ön egy igen nagyra becsült riporter. Rendben. Egy évvel korábban. Egy éve tűnt el ebből a parkból. Jutalom a nyomra vezetőnek. Hagyjon! Mit akar? Megálljon! Miért filmezi azt Mi a filmet? folyik itt? Ő ott a fiam!
Ez a férfi a fa mögül filmezte a fiát. Hívja a rendőrséget. Azt is teszem. Figyeljen ide, ő az én fiam, érti? Nem szereti, ha filmezem, nem akartam, hogy meglássa. A férjemet megtámadták, egy fekete férfi, olyan 180 cm magas. A játszótéren vagyunk. Jöjjenek gyorsan! Kérem, siessenek! Nagyon Ez a sajnálom. Penn Park, aha, pont a játszótéren Sajnálom. vagyunk. Semmi gond. Jól vagy? Igen, persze. Szíves Istenem, Mi a baja magának? nem tudom, ez a férfi egy őrült. Nem vagyok őrült, nézzék. Nagyon sajnálom. Kérem, bocsássanak meg. Ne jöjjenek. Megoldódott a helyzet. Sajnálom. Akkor menjünk. Nem ütött meg. Nem. Milyen hülye vagyok. Na, hogy haladsz? Meddig jutottál már a sztorival? Csak szeretnék megerősítést kapni arra, hogy meg lesz a cikk. Már csak ellenőriznem kell néhány adatot. Hétvégére átküldöm Már neked. nagyon várom, hogy mit írtál. Szükségünk van a cikkre a következő számhoz. Kérlek, péntek estig mindenképpen küld át. Nem, persze, nem lesz semmi gond. Indulhatunk? Apu, Már beharapsz? Persze, rendben. Hol van a francba? Halló? Halló? Mr. Matthews, itt William szörnagy. Hallottam, mi történt ma. Sajnálom. Szerencséje van, hogy nem jelentették fel. De én nem tűröm az ilyen viselkedést. Igen, megértem, tévedtem. De a férfi pont úgy nézett ki, Egyáltalán mint... nem biztos, hogy a fiát gyerekmolesztáló rabolta el. Ezt az elméletet még nem sikerült alátámasztanunk. Csak mert valaki filmez egy játszótéren, attól még nem biztos, hogy pedofil. Ha újra elragadtatja magát, börtönbe záratom. Tudja, én megértem, hogy nehéz magának, de kerülje el azt a parkot. Figyelmeztetem, hogy legközelebb komoly bajba kerülhet. Megértett engem? Rendben, én... Global News Weekly. Hello, itt Thomas Matthews. Beszélhetnék Dillonnal, kérem? Tartsa kérem. Hello, Tom! Na hát, rég hallottam. Igen. Hogy vagy, öregem? Kösz, meg vagyok. Csak elvesztem a házam, ha nem kezdek el dolgozni. Épp itt az ideje, hogy visszatérj. Már nagyon várunk. Tudod, hogy itt mindig van munka a számodra. Bármi jöhet. Hát, van itt egy sztori. Embereket űrlények ragadnak el. Űrlények? Mióta foglalkozunk ilyen esetekkel? Mintha elég sok bizonyíték lenne az ügyben. Jó. Jól van, legyen. Nagyon jó. Akkor előkészítettem az utazásodat. Van érvényes útleveled? Igen, miért? Brazíliába kell menned. Nem jó. Nem utazhatok most el. Nincs valami más. Sajnálom, most nincs semmi más. Tudod, kell a meló, de most... Figyelj, nagyon jó lenne, ha el tudnál menni. Olyan riporter kell, aki megbízható. De képes vagy kideríteni az igazat. Lehet, hogy csak átverés az egész. Ráadásul jót tenne neked. Ki kell mozdulnod otthonról. Itthon kell maradnom. Bármikor jelentkezhet valaki a fiam ügyében. Ha történik valami az ügyben, azonnal hazarepülhetsz. Tomás, ne veszítsd el a hitedet. Ki fog derülni, mi történt. Ott vagy még? Halló, jól vagy? Állandó riporterünk kapta a díjat. Lelkiismeret a médiában.
Tudod, Isten már rég elfordult tőlem. Jól vagy? Meg vagyok. Közdilam. Jól van, vigyázz magadra. Los Angeles-i rendőrség. Itt Cohen nyomozó. William szőrmestert kérem. Ki keresi? Thomas Matthews. Ismer engem. Mr. Matthews, mit tehetek? Csak azért hívom, mert külföldre utazom 2 hétre, és ha bármit megtudnak, hívjon a mobilomon. Úgy lesz. Egy kis pihenés jót fog tenni. Tudja, nem vakációzni megyek. Jó napot. Nem örültem az utazásnak. És nem tetszett a történet csodás gyógyulásokról és második típusú találkozásokról. A reptérre kérem. Nem tudtam, hogy ez lesz a leghihetetlenebb történet, amivel valaha is találkoztam. No espírito reside ponto que não sai do canto, o ponto localiza o canto. E o canto paralisa o ponto, nunca se distraia ou saia do seu canto. Enquanto seu espírito, seu velho espírito, não fica pronto. Enquanto seu espírito, seu velho espírito, não fica pronto. E o canto paralisa o ponto, nunca se Ez a város Brazília északkeleti részében, szó szerint a semmi közepén van. És itt dokumentálták a leghatalmasabb UFO jelenséget az egész világon. Ez nem lehet az. Ez a szállodám? Igen, uram. Olyan, mint valami játékpénz. Mennyi lesz? 50. 50. Az ott. 50. Sí, 50. Obrigado. Aha. Mr. Thomas! A kísérő, akit az újság talált számomra, fura kis fickó volt. A nevem Eli Osvaldo, Isten hozta a kúkörzetben. A kúkörzet? Igen. Sok kisváros épült itt a kúkörzet köré. Quesada, Quesere, Quesalo és Quesamabé. Én kalauzolom. Hogy is mondta? Eli Osvaldo. Anyám Elizabeth volt, apa meg Osvaldo, így kaptam a nevemet. Örvendek, hát... Menjünk csak, menjünk. Mister, kérem, várni, megcsinálni cipőjét. Majd máskor, fiacskám. Várjon, mit kérdez? Ki akarta fényezni a lábbeliét, de magán tornacipő van, ezért elküldtem. Mennyit kér? Quanto? 1? Legközelebb aztán megdolgozol érte, oké? Túl sokat adott. Menjünk. Aztán becsüld meg magad, ne költsd el az egészet egyszerre. Juppi! Ilyenkor nagy esély van látni az idegeneket. Pont jó az idő. Itt mindenki úgy hiszi, hogy a kúkörzet a kedvenc helyük a saját bolygójuk után. A legutóbbi eset, Maria csodás gyógyulása is sok embert vonzott ide. Ő a halál torkában volt. Aztán ott volt João Batista sok évvel ezelőtt, és nem is olyan rég egy ismerősöm, José is látta őket. Odakint él a város mellett, a hegylábánál. Eli Osvaldo elmesélte az összes helyi történetet, hogy hol észleltek földön kívülieket, és kiket ragadtak el. Látott egy fehér és narancsszínű fényt, mikor eltűnt.
Épp 2 hete volt. Senyor Raimundo! Buenos días. Buenos días. Hello. Az úr Thomas Matthews, Los Angelesből. Azért jött, hogy az UFO-król írjon. Riporter. Már 12-e van. Hosszú volt az út, mintha kiesett volna egy nap. Az idő múlása néha nagyon szubjektív dolog. Akkor én most hagyom pihenni, jó? Majd holnap visszajövök, és elviszem mindenfelé, talán meglátjuk az UFO-kat is. Úgy legyen. Adjon neki egy szép szobát, Raimundo. Obrigado. Áldá. 30-as. Köszönöm. Mr. Matthews! Mr. Matthews! Mr. Matthews! Mr. Matthews! Mr. Matthews, nem értem, mi történt. Én Peterrel voltam. Mire van oda Peterrel? néztem, volt ott egy férfi, de nem férfi? tudom. Nem Tudom, hová lett Mr. Matthews. Valaki elvitte Petert? Nem tudom, sajnálom. Úgy sajnálom, Mr. Matthews. Már bántam, hogy elvállaltam ezt a munkát. Úgy értem, az ilyen sztorit még a szenzációéhes pletykalapok sem vették volna komolyan. Kicsim. Szia, apu! Minden rendben? Persze! Na gyere, menjünk haza, rendben? Még nem lehet, apu. Miért nem? Nem soká, apa. Nem soká. És Nem sok színes bőrűt látni erre. Már azt hittem, Eddie Murphynek néznek. Nem számít. Arra gondoltam, hogy beszélnék a nővel, aki a haláltorkából jött vissza. Hát persze, Maria a neve, de előbb nézzünk a Zsozéhoz, ő itt él nem messze. Rendben. A magának is jó így, uram. Kérem, ne szólítson uramnak, a Thomas elég lesz. Bocsánat, főnök. Igazán. Most már megyek, és csinálok pár felvételt a környékről. várj, megyek én is. Én is veletek tartom. Vigyázzatok magatokra. Addig mi higgyünk valamit. Az emberek imádják olvasni ezeket az UFO sztorikat. Menjen előre. Szeretnék mindent felvenni. Oda! Filmeznek ott! Ott nagy forróság! Azt mondja, ott egy pontban mindig forró. 40 fok van árnyékban. Minden forró. Jöjjön! Mutassa meg az úrnak itt, hogy miről is van szó. Hozza a műszerét.
A különleges körön belül 50 fok volt. Körülötte meg csak 40. Elég jelentős különbségnek látszott. Maga is érzi? Jászmin. Nagyon erős. Hogyan? Érzi? Jászmin illatú. Én nem érzem. Tessék. Maga érzi a jászmin illatot? Tudja, arra lennék kíváncsi, hogy mi ez? Mi történt itt? Mesélj el, hogy mit látott akkor éjjel. Bent vagyok házban. Megyek ágyamba este. Mikor én hallok egy nagy zaj. Futok ki, és látok hatalmas fény. Elvakít, fehér és narancsos a széle. Aztán eltűnt. Oda, hegynek mögé. Nagyon köszönöm. Köszönöm. Minden jót. Átélő a brigáda. Az nem lehet. Csak is véletlenről lehet szó. Ellenőriznem kellett, hogy nem ment el az eszem. Figyelj, Dillon, le kell tennem. Megkapod a cikkemet a hétvégéig. Nem, megígérem. Rendben. Hát ez mi? Hűha! Te ilyen szépen rajzolsz. Egy kis Michelangelo vagy, tudod? Ki? Michelangelo tehetséges festő volt, de nem annyira, mint te. Ez itt egy gyönyörű hegy. És ez itt te vagy. Tényleg? És hová megyek? Gyere, Peter, menjünk. Rendben. Szia, apu. Szia, fiam. Megyek. Viszlát, Mr. Matthews. Viszlát, Lucy.
Este találkozunk. Persze, apu. Hé, ki van ott? Jöjjön elő! Ki van ott? Ismeri azt a hegyet Joao házánál? Igen, főnök. Hány földön kívüli jelenséget észleltek ott? Sokat. Mégis hányat? Nem tudom biztosan, de az a hely egy repülőtér nekik, le és felszállnak ott. De biztos nincsenek biztonsági kapuik. Hello! Hello! Már megint találkozunk. Mindig váltjuk egymást. Bemutatom Mr. Matthews-t. Üdvözlöm. Hello! Hello. Egy évnek előtt agyonbeteg voltam. Tudtam, biztosan jön értem halál. Már békében sorssal megkészültem. Anyám csak sírni és imádkozni éjjel-nappal. Édesem, hozzak neked valamit inni? Azt mondja, Jézus Urunk hatalmas csodát tett. Csak pár perc, úgy éreztem, pedig reggel értem haza. Könnyű voltam. Többé nem beteg. És látott, vagy érzett valamit? Elmesélni, hogy milyen volt odát? A fény. Erős vakító fehér fény. Narancsos körben, gyönyörűséges. Sosem látni szebb. Bármi is történt, jót tett a lánnyal.
Nyoma se látszott, hogy valaha beteg lett volna. És az arca csak úgy sugárzott. Örömöt árasztott. Mintha angyal keze érint meg engem, és iszok valami szirup, és megremegek testemet. Nagyon-nagyon tiszta, friss víz volt. Jézus csinálni nagy csodát. Én hiszek. Mesélj a sok jót, amit azóta cselekszel. Miofilia, megérdemelni, nagyon jó ember. Miért nem meséled el, hogy az időseket gondozod az otthonban? Hagyja, anyám. Igen, így igaz. Maria azóta nagy támasza az időseknek a helyi otthonban. Elfeledni, éreztem valami illat. Nagyon erős jászmin illat. Ő is érezte a jászmin illatot. Beszélt neki arról, hogy Josénál én is éreztem? Nem, dehogy is. Esküszik? Igen. Mi a baj, Eliosvaldo? Mr. Thomas is érezte a jászmin illatot Josénál. Jászmin illat lenni nagyon jó. Szent Paulina jele, megvédi ott lakókat. És reggel egészséges lett? Mr. Thomasnak nehéz elképzelni, ő még nem hiszi el. Mintha sose lettem volna beteg. Nagyon köszönöm, hogy időt szakítottak rám. Mr. Matthews meg fogja írni a történetét. Milyen érdekes ez a csuklóján. És ez a jel mit jelent? Azután lett, miután visszatértem akkor reggel. Ez a lány olyan szelédnek és őszintének tűnt. Obrigada. Igazán hitt benne, hogy elvitték. Minden jót. Főnök! Mi a baj? Még szeretne elmondani valamit. Az anyja nem tudja még, senki sem tudja. Gyermeket vár. Értem. És ez szerinte valamiféle szeplőtlen, földön kívüli megtermékenyítés, vagy micsoda? Maria, az ufoktól van a gyereke? Nem, Minamor volt az. A barátja volt az. Ah, nagyszerű. Köszönöm. Minden jót. Ciao, obrigado. Ciao. Petefészekrák, végső stádium. Áttétek a mélyben, végbélben és a húgyhólyagban. Alig több mint 6 hónapot adtunk neki. Visszautasította a kemoterápiát és a műtétet. Az anyja hazavitte meghalni. Nincs rá semmilyen tudományos magyarázat, de teljesen meggyógyult. Nyoma sincs többé a ráknak. Elmondta nekünk, hogy terhes. Nem tudta? Na hát, teljesen egészséges asszony lett. És termékeny is. Úgy tűnt, Maria és az anyja nem akarta félrevezetni a médiát. Az orvosnő mindent alátámasztott. Megmutatom a környéket. Nem tudtam kiverni a fejemből Mária történetét. Érdekes egybeesés, hogy ugyanazt az illatot éreztük. És ő is látta a hegyet. Tudta, hogy a környéken sok az évelő növény? Talán azért kedvelik ezt a helyet. Jó kis üzemanyag nekik. Egy híres brazil írónő, aki itt született és nőtt fel, látta az űrhajókat, a fehér fényt a narancssárga szegéllyel. Nagymamám ismerte és megbízott benne. És hogy hívták az írónőt? Raquel Di Calo. Nagyon érdekes. Meséljen még arról a híres esetről, amikor egy férfit rabolt el a hegy. Ismeri őt? João Batista.
30 éve történt. Legendás alak lett belőle. Mikor visszatért, mindenkinek elmondta, hogy a fehér fény felvitte őt az űrbe. Azt beszélik, teljesen megváltozott attól. Kik látták? Sokan akkoriban, a helyiek. Azt mondják, hogy gyógyító lett. Gyógyító? Igen. Találkozni akartam ezekkel a helyiekkel. Arra gondoltam, legrosszabb esetben írok ezekről a babonákról egy jó kis sztorit. Jól van, fiam, minden rendben. Üdvözlöm, asszonyom! Ismeri a történetet João Batistáról? Persze, jól tudom. João Batistáról mindenki hallott itt. Miután visszajött, nagyon sok embert meggyógyított. Pont, mint Maria das Gracias. A lány, akinél most voltunk. Szent emberként tért vissza. Az unokám keléseit is ő gyógyította meg. Imádkoztam hozzá, mutasd meg. Gyógyulnak már? Igen, João Batista gyógyította meg. Elnézést, João Batistáról van szó. Igen. Szeretnék elmondani valamit. Csak tessék, mondja. Szerintem João Batista teljesen megőrült. Eltévedt a hegyen, és megártott neki a nap. Még hogy elvitték az ufók, meg hogy gyógyító lett, ugyan már. Ki látott még ilyet? És még azt is mondta, hogy látja a jövőt, meg hogy egyre fiatalabb lett. Az ufók miért csinálnának ilyeneket? Megfiatalították. Hát tényleg nehéz elhinni. Hol van most João? Senki se tudja, megint eltűnt, miután visszatért rá pár hónapra. Rosszul viselte, hogy mindenki azt hitte, hogy megőrült. Féltek tőle. Túl sok volt neki. Jól van? Főnök, folytassuk? Főnök? Igen, csináljuk. Ezek a mesék João Batistáról nagy-nagy sületlenségek. Azok találták ki az ufókat, akik a turistákból élnek. Nagy csalás az egész. Ő sem hisz hisz turista benne. meg jön, költi a pénzét. De miért mondja? Nem tudom. A politikusok találták ki az egészet, hogy fellendítsék a várost. Minden nap valami új. Már csak a Chupacabra hiányzik. De előjön majd a szörnyeteg is. Mikor lesz a tévében? Lányom, nem jó a Chupacabral viccelni. Mindenki tudja, hogy létezik. Így igaz, én hiszek benne. Ilyesmi, nem megyek a hegyre. Én sem megyek a hegyre. Én sem. Maradjunk itt le. Itt jó nekünk. Rosszul van, főnök? Hirtelen szédülni kezdte. Biztosan a rettenetes hőségtől és a hangoskodó tönöktől. El kellett menni. Nagyon köszönöm. William szörmester, Thomas Matthews vagyok megint. Csak ellenőrizni akartam, hogy van-e fejlemény az ügyben. Kérem, hívjon vissza, amikor tud. Brazíliában vagyok, de ne aggódjon az időeltolódás miatt. Hívjon csak bármikor. A mobilszámom... Tudja. Te jó ég. Hello. Már megint maga az. Igen. Üdvözlöm. Valkidia vagyok. Thomas Matthews. Sokan írtak önnek. Tudja, a sok ufós történet. Mindenki szívesen mesélne az élményeiről. Na és maga?
Elhiszi a beszámolókat? Nem tudom. Viszlát. Még találkozunk. Tisztában voltam vele, hogy nem okos dolog éjjel egyedül oda menni, de nem tudtam megállni. A fiam nem valami hasonlót rajzolt, hanem ezt a hegyet rajzolta le. Kerestem valami észszerű magyarázatot erre. Ki van ott? Egy barát. Ki maga? Nem akarom bántani Thomas. Honnan ismer engem? Tudok magáról és a fiáról. A fiamról? Honnan tud a fiamról? Hé! Várjon! Oh. Mit csinál itt? A hangokat hallottam. Beszélt? Beszélt valakivel? Igen. Kivel? Egy férfival. Rosszul van? Kérem, rosszul van? Látta őt, vagy sem? Nem csak magát láttam. Várjon! Elnézést. Hogy nézett ki? Mint egy egyszerű férfi. Nem tudom. Maga is elkezdett hinni az idegenekben? Újságíró vagyok. Láttam a saját két szememmel. Figyeljen! A sötétség néha tréfát űz az érzékekkel. Maga már kezd összezavarodni. Hallott már Szent Elmó tüzéről? A filmről? Nem. Szent Elmó tüze egy meteorológiai jelenség. Tudja, zivataros időben kék fény jelenik meg, rendszerint a hajóárbocok körül. A talajból sugárzik vissza az elektromosság. Erős fény. Hihetetlen, de csak a levegő ionizálódik. Miről beszél? A fényekről. Mindenki látja őket. Ezek csak természeti jelenségek. Higgyen nekem, mindig van tudományos magyarázat a furcsa dolgokra. Ahogy a mai látomására is. Nem ismertem azt a férfit, de ő tudta a nevemet. És tudott a fiamról is. Aztán eltűnt. Olyan nyugodt volt, olyan erős. És valamit tudott. Igen, ilyenek ők. Főnök, hogy nézett ki a férfi? Magas volt, barna hajú, barna szemű, világos bőrű. Olyan 30 év körüli. Nem tudom, ki lehet.
Az a nő. Mikor megjelent, eltűnt a férfi. Mit csinálta a riporternő? Fogalmam sincs. Talán magát kereste odakint. Biztos tetszik neki. Kösz, hogy elhozott ide. Igazán gyönyörű. Talán menjünk vissza a hotelba. Aztán már a szabad napot kap, oké? Rendben van. Átnézem a jegyzeteimet, és elkezdek írni. Raimundo, hello. Moi figlio. Nudo vagyok, a fia. Örvendek. Még nem láttam itt. Épp hazalátogattam New Jersey-ből. New Jersey-ből? Ki az ott? Ő Joao Batista. A család barátja volt, és amolyan helyi híresség is. Igen, hallottam már róla. Az apja jól ismerte? Igen. Gyakran elmesélte, hogyan gyógyított meg Joao kiskoromban. Joao Batista volt nagyon grande hombre. Apám azt mondja, Joao Batista nagyszerű ember volt. Köszönöm. Viszlát. Eli Osvaldo, megváltozott a program. Kérem, találkozzunk a szálloda előtt. Igen, most rögtön. Por favor. Én, uram, kellett idegeneknek. Egy nap kimegy, és nem jönni vissza egy hétre. Mondd, hogy egy fehér fény felvitte az égbe. Nagyon változott lett. És mondd, hogy fiatalabb lesz. És van fontos munka neki. Kapott egy fontos küldetést az idegenektől. Milyen küldetést? Mit mondott a munkáról? Hogy lesz egy új emberek a földön, új világ. Egy új rendről beszél, új értékekről. Hogy érti ezt? Mit mondott még? Én nem tud. Nekem túl komplikált egész. És pár hónap, és elmegy megint. Hogy bírta ki nélküle 30 évig? Asszonyom, nehéz volt egyedül élni ilyen sok éven át. Tudom, hogy visszajönni hozzám. Hogy érti ezt? Álmodok vele. Érzem, itt van velem, sokat. És ő már lenni fiatal, és nagyon szép ember. Öröm magam, hogy érzem magam mellett. Belenyugodott a helyzetbe. Mi a baj, főnök? Mi az ott? Nekem van filió, és mindig csak rajzolt. Aznap is rajzolt, mikor uram elment. A fia rajzolta aznap, mikor Joao Batista eltűnt. Azt hiszem, láttam a férjét. Maga is látta? Nem voltam ott. Buenos dias! Mio filió? Üdvözletem! Gyere be! Itt is vagyok. Örvendek. Magát láttam az éjjel. Mit mond?
Találkoztatok az éjjel? Nem, én nem ismerem. Az éjjel megszólított. Az éjjel megszólított. Hogy én? Akkor most őt láttam? Ezt az embert láttam éjjel a hegynél. Erről meséltem. Ott pontosan őt láttam. Kint voltál tegnap éjjel a hegynél? Nem, otthon voltam, hiszen... Figyelj... Azt mondja, hogy látott téged az éjjel. Ide figyelj! Nem értem, hogy miről beszél. Együtt voltam az éjjel a barátnőmmel. William szörnagy. Mi ez az egész? Hall engem? Mr. Matthews, sajnálom, hogy zavarom üdülés közben, de előkerült valami. Egyáltalán nem zavar, nem üdülni jöttem. Értem. Elfogtuk a pedofilt, aki után nyomoztunk. Hogy ő vitte el a fiam? Még nem tudjuk biztosan. Magasabbra! Magasabbra! Nem, Peter, elég lesz így. Magasabbra, magasabbra! Nézd, milyen magasra megy. Kérlek szépen! Peter, ez nem vicces. Gyere elő! Peter? Peter? Peter! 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 A szerkesztő az? Nem. Mi a fenét jelentsen ez? Tudom, hogy nehéz elhinni, Mr. Matthews. Magam is láttam a videót. Nekem is elég hihetetlen. Biztos benne, hogy eredeti? Hogy nincs valahogy manipulálva? Leteszteltük. A videó eredeti. Nem módosították sehogyan sem. Átfésültük a férfi lakását, de nem találtunk semmilyen bizonyítékot, egy hajszálat sem, vagy ruhadarabot. Semmit. De még rajta vagyunk. Ez olyan felfoghatatlan. Milyen színű volt a fény? Hogy milyen? Éles fehér fény. Narancssárga szegéllyel. Hogyan? El tudnák küldeni a videót nekem? Szeretném én is megnézni. Persze, elküldöm az e-mail címére. És akkor most hogyan tovább? Újra kikérdezzük a szemtanúkat. Értem, az első géppel repülök. Nem szükséges, uram, értesítem, ha újabb híreink lesznek. De, majd hívom, ha megérkeztem. Rendben, jó utat. Indulnunk kell. Nem tudtam, mit higgyek. Úgy tűnt, a film eltűnése összefügg a brazíliai történésekkel. Értem. Van hely? Hogy mondta? Jó lesz, remek. Akkor a járat holnap 2-kor indul. Délután, holnap délután, rendben. Nagyon köszönöm. Viszont. Mi történt, főnök? Még annyi mindent nem nézett meg. A fenébe. Mi a baj, uram? A fenébe. Gyerünk! Fokkal melegebb a kör, mint a talaj körülötte.
Szeret másokat meglepni, ugye? Igazán sajnálom. Mióta áldogál itt? 1 órája. Melyik újságnak ír? Egy brazil magazinnak. A neve Igazság. És mire jutott eddig? Nem mondom el, még a végén ellopja a sztorimat. Na, hát nem úgy értettem. Csak nem tudom, hogy mit gondoljak erről. Hát, ha akarja, elmehetünk valahová, hogy egyeztessük a jegyzeteinket, infót cseréljünk. Jöjjön! Jól van. De sietnünk kell, mert holnap elutazom. Persze, nem tart sokáig. És a kísérőm? Biztosan egyedül is visszatalál. Ne aggódjon. Menjünk. Majd én visszaviszem. Csak hagyja a kocsimat a hotel előtt. Hogyne, persze, főnök. Hát ez... Nem értem. Nézze. Az emberek szeretik az ufós történeteket. Fellendíti a turizmust. Igen. Nyilvánvalóan csak csalás az egész. Még a kísérője is benne van. Nem hiszem. Miért olyan biztos ebben? Nem jó barátja tán minden tanúnak? És az orvosnő is benne van. Neki mi oka lenne benne lenni? Lefizették, ilyen egyszerű. Mivel bizonyítja? Hát, megtudtam, hogy termálvíz van José földje alatt. Az ilyen víz rendszerint melegebb. Ez megmagyarázza a nagy hőmérséklet különbséget. Jól beleástam magam. Mit talált még? Gondolkodjon, Tomás. Mindenre van valamilyen tudományos magyarázat, amit az emberek láttak. Szóval a maga története nem más, mint egy nagy csalás egy kis városban. Igen. Valahogy úgy. Látom, nem győztem meg. Nem, valaki 5000 kilométerre innen ugyanazt a fényt látta. Nem tudom már biztosan, hogy tényleg csalás-e. Akkor kérem, meséljen el nekem mindent. Nem, várja. Nem veheti fel. De miért? Mert a fiamról van szó. Megértem. Kikapcsoltam. Ugyanazt a hegyet rajzolta le. Ott volt egy rajz Joao házában is, különösen. De persze látnunk kellene. Erről van szó. Úgy értem, nem is tudom, bizonytalan vagyok. Furcsa dolgokat tapasztaltam. És ma kiderült, hogy a fiam eltűnésénél is volt fehér fény, narancssárga széllel. Mindez nem lehet csak véletlen. És mi van a feleségével? Ő mit gondol mindenről? A nejem meghalt, mikor a fiam Peter született. Nagyon sajnálom. Minden rendben. Enne valamit? Igen. Milyen ital ez? Sok lime és cukornát pálinka. És persze jég. Jó erős. Egy kicsit szédülök. Csak kicsit. Miért nem mesél még egy kicsit a feleségéről? Hát, Carol nagyszerű nő volt, csodálatos. Tudja, mindenfelé üzeneteket hagyott nekem a házban. Tomás, ne felejts el elmenni az orvoshoz kedden.
Tomás, a szüleimnél vacsorázunk péntek este. Tomás, a cikked leadási ideje holnap után lesz. Hűha. Nagyon jó szervező lehet. Ó, és néha még képes volt azt is leírni, hogy emlékezz, hogy kikapta a lelkiismeret a médiában díjat. Maga volt. Írt a toxikus anyagok botrányról. Olvastam a díjról. Olvasta a cikkemet? Igen. Hát persze. Tudom, hogy 2 évig dolgozott rajta, hogy leleplezze a nagy korrupciót. Majdnem meghalt. Gratulálok. Az áldozatok megkapták a kárpótlásokat. Maga pont olyan volt, mint Erin Brockovich, csak újságíróban. Mindenki hallott róla a szakmánkban. Hát, köszönöm. Sajnálom. Nem akartam félbeszakítani. Kérem, folytassa. Amikor Carol meghalt, Peter lettem mindenem. A fiam olyan okos. Magam sem értem, hogyan lett ilyen tökéletes. Ő nem csak a fiam, a barátom is. Beszélgetőtárs, meghallgatha kell. És tényleg olyan bátran viselte, hogy nincs anyja. Istenem, hogy megnőhetett azóta. Sajnálom, igazán sajnálom. Látja, csak beszélek itt. Dehogy is, kérem, folytassa. Nem tudom, mi mást mondhatnék. Tudja, csalódást okoztam nekik. Engedtem a csábításnak. Sok éve nem kerültem olyan közel senkihez sem. A fiunk vissza fog térni hozzád. Hogyan? Azt reméltem, a férfi feltűnik és válaszokat ad. A levegő megtelt jászmin illattal, és valahogy megmutatta, merre menjek. Joao! Itt van? Jó, hogy visszatért.
Már vártam magát. Mit tud rólam és a fiamról? A fiát elvitték. A bizonyíték, amiről az őrmester mesélt, hiteles. Ha így akarja népszerűsíteni a városát, nem fog bejönni. Átérzem a bánatát, és sajnálom. Átérzi. Fogalma sincs róla. De van. Elég, ez valami rossz tréfa. Ki maga? João Batista. Egy egyszerű hírnök. Mi az üzenet? Ennek a bolygónak nincs jövője, ha maga nem segít. Tudja, hol a fiam? Látni akarom. Ne szórakozzon vele! Semmi baj. Ne! Semmi baj. Miért szaladtok el? Nem bántalak titeket. Ne féljetek. Szent Isten. Maga válaszokért jött ide. Elmondok magának mindent. Miféle álom volt? Látta a lehetséges jövőképét. De miért féltek tőlem? Mert az emberek úgy elvadulnak, hogy vadásznak a magukra maradt gyerekekre. Miért? Élelemnek, munkaerőnek. Egy természeti katasztrófa az emberiség nagy részét elpusztítja majd. Teljes lesz a káosz. Nem lesz, aki megvédje a gyengéket, az erősek maradnak élve. A gyengék elvesznek, az emberek egymásra támadnak. Nem hiszem, hogy ez valaha bekövetkezhet. Az emberi faj sosem lesz ennyire érzéketlen. Már is milyen érzéketlenek. Naponta gyerekek ezrei halnak meg világszerte. Az összeomlás felé rohannak, közbe kellett lépnünk. És miért pont a fiam? A maga fia csupán egy az ezrekből. És ez a város is csak egy a sok hasonló hely közül. Megszállnak. Igen, megszállják a földet. Elviszik az embereket és tanulmányozzák őket, hogy biztosan kompatibilisek-e a maguk fajával. A fiamból kísérleti nyúl lett. Peter egyre fiatalabb lett az elmúlt években. Csak a sorsára vár, hogy visszatérhessen. Mi a francot jelent mindez? A kiválasztottakat újra programozzuk, felkészítjük. Fontos bölcsességet tanítunk meg nekik. Hamarabb jönnének vissza, ha manapság nem lenne annyi abortusz. És mi a küldetésük? Hogy visszafordítsák a pusztulást a földön. És mégis hogyan hajtják ezt végre? Ők fogják irányítani az egész emberiséget. Új eszméket, új értékeket hordoznak majd. Megváltoztatják az egész emberi társadalmat. Végre lesz egy értelmes, érzékeny réteg, ami a becsületet, az egymás iránti tiszteletet, a jótékonyságot és a szeretetet hirdeti. Ők tehetnek csodát. Ők a mi reménységeink. Képzeljen el egy világot tel is tele hősökkel. Olyanokkal, mint Nelson Mandela, Teréz anya vagy Martin Luther King. Nem lehetetlen a változás, csak akaraterő kell hozzá. Ha maga nem hisz ebben, miért próbál segíteni? A maguk természeti forrásai fontosak az univerzum
meg micsoda? Magasabbra! Magasabbra! Már elég magas. Magasabbra! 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 Ó, ez kegyetlen. Miért teszik ezt velem? Okkal van itt, Thomas. Semmi sem véletlen. Vissza fog térni a fia, hogy vezesse majd a tömegeket. Valakinek segítenie kell, hogy véghez vihesse feladatát. Peternek szüksége lesz majd a maga segítségére. Mikor? 8 fok 29 perc, 4 másodperc észak. 13 fok 14 perc, 3 másodperc nyugat. Koordináták. Fontos, hogy jól jegyezze meg. 8 fok, 29 perc, 4 másodperc észak. 13 fok, 14 perc, 3 másodperc nyugat. Legyen ott 2011-ben. 2011-ben. Ott várja magát a fia. Az túl soká lesz. Tudja, az idő múlása nagyon szubjektív dolog. Nagyszerű. Hát ez jó. Hihetetlen. Nem tudtam, hogy paranoiás lettem-e, vagy az emberek tényleg megvámultak. Valami nem stimmelt. Sokáig gyalogoltam, de nem fáradtam el. Könnyűnek éreztem magam. Hello, Nudo. A kulcsomat kérem. Vendég nálunk, uram? Hát persze, tegnap találkoztunk, emlékszik? Nem, uram, sajnálom. Mi a neve, kérem? Thomas Matthews. A 30-asban lakom. Uram, más lakik a 30-asban. És hol van az apja?
Raimondo, ő volt itt az elmúlt napokban. Az apám 6 hónapja halt meg. Hogy nem, az nem lehet. Tegnap még itt volt. Ahogyan ön is. Mesélt nekem João Batistáról, és maga fordított. De hát 2010 mi van a naptárral? Uram, 2010 van. Emlékszem magára. Maga az amerikai, aki tavaly tűnt el. Hol volt eddig? Én tegnap beszéltem magával. Thomas Matthews. Sosem jelentkezett ki. A hitelkártyájára terheltük a tartozást. Nem, ennek nincs értelme. Én csak éjjelre mentem el. Hol vannak a dolgaim? A laptopom, a bőröndöm, az útlevelem? Itt az áll, hogy a csomagjait a szobába hagyta. Minden a tárolónkban lesz. Hogy a tárolókban? Ez nem lehet. A fenébe! Mi ez? Uram, hadd nézzem meg. Mégis igaz volt. Úgy éreztem. Idióta. Sajnálom. Önök? Önök? Hát visszatért. Visszatért. Azt hittük, hogy meghalt. Tényleg eltelt egy év? Kereste a rendőrség, az amerikai követség, még a főnöke is eljött Amerikából. Dillon itt volt? Igen. Hol volt egész idő alatt? A hegyben. Hogyan? Hát, nekem csak egy éjszaka volt. Találkoztam velük. Beszéltem João Batistával. Igaza volt Eli Osvaldo. Elmesélte a terveiket. Tudott a fiamról is. Őrültségnek hangzik, Mr. Thomas. Hogy érti? Azt hittem, hisz bennük. Van bizonyíték. Itt. Egész éjjel João Batistával voltam. Túl sokáig volt kint a napon, uram. Felvettem. Meglátja. Valami baj van. Órákon át filmeztem, hová tűnt? Nem hisz nekem, ugye? Itt van minden a szobájából. Hihetetlen volt, hogy eltelt egy év. Láttam a beporosodott táskát. Minden valódi volt. Hát ez hihetetlen. Errefelé sok furcsaság történik. Biztos őrültnek gondol. Mások is eltűntek már errefelé. Nincs meg mindenem. Hogy mondja? Nincs a bőröntben a laptopom, sem a felvételeim. Uram, biztosíthatom, hogy senki nem nyújt hozzá. Persze, nem úgy értem. Megtenné, hogy ellenőrzi a tárolóban, kérem? Talán van ott egy doboz, vagy ilyesmi. Hát persze. Azonnal megyek. Oké.
Na, jól van. Sajnálom! Tényleg nincs más. Tudja, még az apám csomagolt össze mindent. De hol lehetnek a dolgaim? Volt másnak is kulcsa a szobához? Hát, Vagy fogadott esetleg látogatókat a szobában? igen, egyet. De miért vitte volna el a laptopomat? Hogyan? Lakott itt egy nő tavaly, a neve Valkyria volt. Esetleg... tud róla valamit esetleg? A szobámban volt, mielőtt eltűntem. Nála lehetnek a dolgaim. Valkyria. Tudja a vezeték nevét? Nem. Nem baj. Időbe telhet, de megpróbálok utána nézni. Rendben. Kösz. Új útlevelet kellett kérnem, és hozzáférést a bankszámlámhoz, mert befagyasztották, amíg távol voltam. Hihetetlen volt, hogy ez történik velem. Ki jelentkezik? Igen, úgy érzem, egy évi lakbérrel tartozom. Elég lesz fél évre is. Ó, nagyon kedves. Még nem is mondtam, hogy részvétem az apja miatt. Igazán jó ember volt. Köszönöm. Jó hallani ezt. Majd viszem a csomagját. Köszönöm. Mindent köszönök. Nem felejtem el. Én sem magát, Mr. Thomas. Nem hazudtam. Minden jó. Hogy felejthetném el ezt az utat? Jó utat. Jöjjön vissza máskor is. Úgy lesz. Visszavárom, főnök. Eljövök újra. Viszlát. Rég láttam már erre ezt a riporternőt. Mi van? Akkor volt itt, amikor Mr. Thomas eltűnt. Ő is eltűnt akkor. Azt hallottam, hogy nem is riporter. Lehetséges, hogy ő rabolt el Mr. Thomast? Úgy gondolod? Mr. Thomas mondta, hogy volt nála egy nő, mikor eltűnt. És hogy ellopott tőled dolgokat. Ő lehetett az. Na hát, mi a fene történik itt? Dillon már várt rám, hogy visszatérjek, és megint írjak. Persze nem hitt nekem. És senki más se. Forduljon meg! Forduljon meg, kérem! Itt van! Magyarázatot kérek! Mit kell majd tennem? Hello! Hall engem? Joao, hall engem? Hol van a fiam? Látnom kell a fiamat, kérem! Hol a fiam? Kérem, láthatnám őt! Ez túl veszélyes. Nem bízhatunk bennük. Nem akarnak bántani minket, segíteni jöttek.
Le akarják rohanni a földet. Nem tudom, kitől kaptál füles, de tévedsz. Nem fenyegetnek. Jól ismerem őket. A pusztulást hozzák. Kiknek dolgozol valójában? Ha? Az emberekért dolgozom, próbálom megvédeni őket. Sajnálom, Thomas. Nem engedhetem, hogy elmenj és megérd mindezt. Komolyan veszed a munkádat, ugye? Sajnálom, de velem kell jönnöd. Nem megyek. Mit akarsz tőlem? Nem állíthatod meg. Ha megölsz, az nem segít. Semmin sem változtat. Mr. Thomas. Jól van, uram? Maga is látta? Ott. Mit, uram? Valkédia rám lőtt. Megsérült? Nem, elvitték, mielőtt elért a golyó. Hát... Mr. Thomas, ezek csak mesék. Honnan tudta, hogy itt leszek? Láttam, hogy Valkydia követte. Féltem, hogy baja esik. Végül Eliosvaldó lett a kétkedő. Én pedig elkezdtem hinni. Jöjjön, uram. Jöjjön.
Siettem haza, hogy megírjam a történetemet. Eljártam a parkba, remélve, hogy meglátom a fényt, Petert, de hiába. Azt reméltem, hogy az olvasók megértenek, de senki sem vett komolyan. Elkezdtem azt hinni, hogy a fiam utáni vágyakozásomban csak hallucináltam a történteket. Mit gondol, miért nem tudta soha senki sem alátámasztani a sztoriát? Hiszen még senki sem próbálta meg. Menjen csak el a kútérségbe, és meglátja, hogy sok furcsa dolog történik ott. Mi lett a rejtélyes Valkidiával? A kormánynak dolgozik, gondolom. 51-es térség, ügynökök, ilyesmi. Nem lőtt le aznap, de sikerült nevetségessé tennie. Az eltűnt férfi állítja, az űrlényektől tért vissza. Mindenki azt hiszi, hogy összeroppantam. És kétlem, hogy a szerkesztője megjelenteti majd a sztorimat. És ha meg is jelenne, a kormány majd igyekszik mindent megcáfolni. A kormány megfigyeli magát? Igen. Reméli, hogy a fia visszatér. Csak a remény maradt nekem. Freetown, Sierra Leone, Afrika, 2011. január 1-e. Tessék! Segítsen, kérem! Baba! Baba? Jön a baba? Keres, baba! Jól van, itt vagyok. Ez az. Jól van. Nyomjon! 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 Jön már! Nyomjon, nyomjon, már látom a fejét! Ez az! Ez az! Nyomjon, megvan! Megvan! Jól van! Jól van, megvan! Jól van! Jól van! Egy kisfiú. Fia van. Gyönyörű. Kicsim. Vigyel. Megyek, hozok segítséget. Mindjárt jövök. Zorrád, Mindjárt jövök. kérem szépen, vigyel, kérem. Vigyázzon rá. Rendben. Vigyázzon rá. Jó. Vigyázzon rá.
valamit nem mondtam el a riporternőnek, és senki másnak sem. Ellenőriztem, hogy mikor született Maria lánya, és 2010. január 1-én. A száma csuklóján az 1110 volt. A mellkasomon is van egy hasonló szám, az 1111. Tudtam, hogy utána fogok járni, hogy igaz lehet-e. Ó, Istenem! Szia, kicsim! José Rolim Gomez emlékére. Köszönet a fantasztikus segítségért és támogatásért, amivel ez a film létrejöhetett. I hear your voice in the echoes of my memory, and still I believe I see you. Magyar hangok: Lang Balázs, Sesták Szabolcs, Mezei Gitti, Presics Tamás, Szabó Endre, Petridis Christos, Lázár Erika, Vég Ferenc, Németi Mari. Magyar szöveg: Jánosi Emese. Hangmérnök és vágó: Pap Zoltán István. Gyártásvezető: Pesti András. Szinkronrendező: Pesti Zsuzsanna. A magyar változat az SPI International megbízásából a Laborfilm Szinkron stúdióban készült. Produkciós vezető: Legény Judit. I'm summoned towards what my eyes can't see, and still I believe I see you in my dreams, a shadow of what I used to be. Take me home. Feel the light. Bring
No espírito reside um ponto que não sai do canto, o ponto localiza o canto. E o canto paralisa o ponto, nunca se distraia ou saia do seu canto. Enquanto seu espírito, seu velho espírito, não fica pronto. Enquanto seu espírito, seu velho espírito, não fica pronto. No espírito reside um pranto que não sai do canto, o ponto simboliza o pranto. E o pranto normaliza o canto, nunca se distraia ou saia do seu canto. Enquanto seu espírito, seu velho espírito, não fica pronto. Enquanto seu espírito, seu velho espírito, seu velho e vagaroso e verdadeiro espírito, não fica pronto.